Szabály 180 kg. 20-asával mehetünk? Vagy? Most akkor pihennek, és akkor vissza egy 160-ra. A versenyzők, akiket itt láthatnak, javarészt a Fábri konditeremben készültek föl, az edzésekben Fábri János. Ifjabb és idősebb egyaránt részt vett, mármint az edzői feladatokat egyaránt ellátták. Reggel 5 órakor nyit a konditerem, egészen este 8-ig mindenkit szeretettel várnak. Gyönyörű! 160 kg, gratulálok!